Mikor meráz már te, Geci? Figyelj, most vettük le a hangtompítót a kipufogóról. És elég buta hang lesz a motornak. Na várjál. És te indíts be már mert mindig benyitom én. Geci szarul fogja venni a hangot. Nem? Várjál. Várjál. Elég buta hangja van. Ennyi volt, mert szomszédok kijönnek, ezt megvennek minket. Majd megyek este. Azért, hogy fényképezünk. Még fényképezett, most még videókozik. Tessék. Itt a legújabb fejlesztés, kipufogó. Csumtalok.